Hogyan zajlott a felvételed egyébként? Kérlek szépen. 2009. június 20-ára összehívták azokat, akiket avatni fognak Siólyút településen. Én is elmentem, Siófoknak a külváros része, és ott én vagyok a 79. akit aznap avattak. Kit avattak közvetlenül előtted? Tessék? Kit avattak előtted? Nagyon sokan voltak, nem ismerem a személyeket. 79-ként avattak engem ott a templomba, vállamat megérintették a karddal, megvannak a fényképek, minden megvan. És az 56-os vitézi rend? 56-os. És én kiérdemeltem, mert nekem osztályfőnököm volt a dr. Lusznyai Árpád, akit felakasztottak 58. január 9-én 48-kor, az a veszprémi tanár, nekem az osztályfőnököm volt. És emlékszel még, hogy mi volt a Lusznyai Árpád utolsó mondata hozzád? Mi volt az utolsó? Amit egyenesen, személyesen hozzád intézett. Én ezt már nem tudom, 17 éves voltam, onnan vitték el akasztani. Vácról. A kislánya 3,5 éves volt, a Margitka, most 57 éves, és azt mondta nekem, hogy úgy emlékszik az édesapjáról, hogy a jó szaga volt. Hogy? Kivégzés előtti este édesanyámmal bementünk a börtönbe, a síralomházba volt már akkor, és az ölébe ültetett, és szagos cigarettát szívott, mert ő dohányzott, és aznap este adtak neki egy szagos cigarettát. Inni is adtak volna neki, de ő nem volt iszákos, nem itta meg a konyakot, semmit hoztak neki, és olyan jó szaga volt, így emlékszem rá, arcára nem emlékszem, mert 3,5 éves voltam, és énekelte a magyar himnuszt az akasztófa alatt. Lusznyai Árpád. Értem, Tibor. Köszönöm szépen, hogy elmondtad, és az előbb, amit mondtál, az megdöbbentett engem, hogy azt mondtad, hogy nagyon nem szereted már a papokat. Hogyan csaptak be téged? Hogyan csaptak be? 19 éves voltam, amikor még minisztráltam. Mincenti bérmált engem, Mincenti a bíboros hercegprímás, ugye, 1948-ban, akkor kaptam a József nevet, úgyhogy nekem a nevem Balla Tibor József, a bérma nevem, Vincenti után. És ő bérmált, és én katolikus szellemben nevelkedtem, mindig templomba jártunk, 9-en élünk testvérek, mind a 9 él, hangsúlyozom, hál' Istennek le kell, hogy kopogjam, 87. éves, 85. éves, 70, Árpi 77. éves, én 73. A többi meg az 5, a maradék, ők is mind megvannak. 7 fiú és 2 lány, Laci, Pityu, Árpi, Tibi, Feri, Miki, Emiati, Magdi. És ezért utálod a papokat? Tessék? Ezért utálod a papokat? Utálom. Akik vizet prédikálnak és bort isznak, azok nem mindegyik, de nagy része, és elszedik a szegény embertől az utolsó fillért is. És ez különösen érvényes a katolikus papokra, mert ott állandóan csörögnek, hogy tegyél bele egy kis pénzt abba a perselybe, állandóan. És akkor a szomszéd megnézi, hogy te mennyit teszel, meg minden. A reformátusoknál azt hirdetik, hogy a Jóisten megáldja az adakozókat. Ott nincs, ahogy csörgetik meg minden. Aki akar, tesz pénzt, aki nem akar, nem tesz pénzt. És kíváncsolódtál még személy szerint, mint papban? Tessék? Kíváncsolódtál még személy szerint, mint papban? Kérlek szépen, én most nagyon-nagyon ki vagyok akadva Széchenybe. Hál' Istennek már elhelyezték azt a ferencest, aki megcsúfolta az egyházat, meg a ferences rendet. Ki, Barsi Balázs? Nem. Barsi Balázs az egy nagyon... Nem tudom, mi volt a neve, nem is érdekel a neve. Na.